Másfél év alakult meg Helvétzen a varjú boxese, és már is van válogatott versenyzők, aki nem is olyan régen Olaszországban edzőtáborozott. Másfél év alakult meg a helvéci Weberede általános iskolában a varjú boxese. Varjú György akkor 2-3 év türelmet kért mindenkitől. Ennyi sem kellett. Viglási Alexandra, az edző legszorgalmasabb tanítványa, beverekedte magát a junior női ökölvívő válogatottba, amely legutóbb Olaszországban edzőtáborozott. Május 3-ától 13-áig voltam Olaszországban, ott edzőmeccsek voltak, 10 nap alatt több mint 40 menetet játszottam. És hogy érezted magad? Kikkel boxoltál? Hát az olaszokkal váltott ellenfelek voltak, voltak erősebbek is, de voltak gyengébbek is. Én sokat tanultam, tapasztalatot is szereztem, és jól éreztem magam. A korosztály súlycsoport számított? Nem igazán, mert igazából volt, Magyarországról, akik mi mentünk, én voltam a legkisebb. Ha jól tudom, ezüstéremmel tértél haza, leginkább mit tapasztaltál, mit tanultál tőlük? Az olaszoktól, meg a magyaroktól egyáltalán? Az olaszoknak nagyon jó a lábmunkájuk, de nagyon jó, bár keveset futnak, és nekünk jobb a kondink. Szóval meccs alatt ők jobban elfáradnak, mint mi. A magyaroktól igazából, hát így tapasztalatot szereztem tőlük, meg sokat meséltek a meccsekről, hogy milyen egy rendes meccs, egy komoly meccs, szóval sokat tanultam tőlük. Az, hogy valaki pár hónap alatt Helvétszerről eljut Rómába, mert ott is jártál tulajdonképpen, az érzelmileg mennyire dob föl, mennyire megy jobban az edzés ezáltal? Jobban dolgozok, hogy még többet elérhessek. Mire készülsz mostanában? Most 17-én, június 17-én megyünk Tatára, az edzőtáborba. Ott 2 hetet leszünk, 30-áig ott leszünk, és 30-ától július 7-ig megyünk az uniós EB-re, Keszthelyre. A válogatottban most már számolnak veled, úgy néz ki, tehát most már biztos a helyed? Szerintem igen. Ez milyen érzéssel tölt el itt Helvécien? Büszkeséggel tölt el. Ha jól látom, most már több hölgyversenyző is van a boxklubban, tehát mintha a hatásod beért volna. Igen, én ennek örülök is, mert így nem érzem úgymond egyedül magam. Na de tulajdonképpen kicsit versenytárs is. Hát igen, legalább lesz kivel gyakorolnom. Induláskor magam sem gondoltam volna, hogy ennyire gyorsan beérnek a versenyzőid. Hát íme egy csodálatos teljesítményt hallhattunk Olaszország edzőtábor után. Mi a titok? Hát azt kell, hogy mondjam, rengeteg munka és a kitartás. Úgy részemről, mint a versenyző részéről. Ugye az Alexandráról beszélünk, aki most jött haza, 10 napot volt Olaszországba, majd most 8-án megyünk Dombóvárra, ott fog boxolni, egy meghívásos verseny. Miben kell leginkább fejlődni a véleményed szerint? Én nekem a meglátásom az, hogy a törzsből való mozgás és a láb, még a lábbal van probléma, amiket még javítgatnom kell, mert a lábon nem tud még úgy elmozogni a versenyző, ahogy kellene. Ő is mondta, hogy kint Olaszországban látta, hogy ott a lányok nagyon jól mozognak lábon. Ami annyit jelent, hogy ha valaki már lábon el tud nagyon jól mozogni, és törből is mozog, az egy fél siker szinte. Ifja Varjú György 120 amatőr mérkőzéssel a háta mögött a folytatás és a váltás mellett döntött. A közeljövőben a profik között lép a kötelek közé. Elmentem dolgozni, és igazából rájöttem azt, hogy én csak ehhez értek. Tehát én 14 évet nem akarok ott hagyni a semmibe. Megpróbálom még egyszer, de a következőnek a nézők majd profiba fognak látni. Majd a Félixre szeretnék majd elmenni profinak. Ez amatőr nekem nem fekszik. Még annó feküdt még gyerekkoromban, most már így felnőttem, hogy azért megpróbálom, azért a kötöttségek azok nekem annyira nem fekszenek. Tehát a fejvédő és ezek. Az amatőrben sem lesz már fejvédő, maradjunk annyiban. Ezt tudom, igen, csak mégis a profi az más, tehát más az egész, hogy is mondjam. A szellemiséget csapott meg? Nem inkább az, hogy sokkal több lehetőség van a profi boxban? De, tehát a lehetőségek az, hogy ugye ott ranglétrák vannak, tehát az, hogy a nulláról lehet kezdeni. Tehát ez igazából ez olyan, mintha tehát tiszta vizet öntek a pohárba, tehát megpróbálom még egyszer úgy, hogy a nulláról akarok felmenni a csúcsra.
De te is tudod, hogy egy jó amatőr múlt mindenképpen jó ajánlólevél is egyben. Persze, ez természetes. Persze. Igazából a profinál úgy van, hogy az amatőr múlt jelenti az alapot. Jó, valamennyi múltam van nekem is. De én úgy érzem, hogy nekem a profi az majd feküdni fog. Remélem. Ringben kötelek között mikor látunk esetleg? Hát, legközelebb remélem, hogy már jövő hónap közepén. A kis közösség sikere már eljutott a szomszédos településekre is, és így ma már nem csak Helvéciáról jönnek a tehetségek a varjú box esélybe. Adásunk vége